Arra vállalkoztunk, mi, itt a környékbeliek, Pest-Szentibériek, faszagyerekek, hogy a Kapocs International Bilingual kétanyelvű iskola nevében megcsináljuk nektek ezt a DVD-t. Figyeljetek ránk! Szeretünk titeket! Sumida! A következő koncsásztok voltak partnereim. Titás Eszter, 8. A-osztályos tanuló, és én. Ő az, mutasd! És hogy is hívnak? Ja, ne haragudj, Ilosvávi Imola a 7. A-ból, és a Rákendről őshetben haverom, Szitás Bazsi a 24. A-ból. Nem tudom hányadik, de ő is velünk van. Az a lényeg, hogy mi szeretjük egymást. Igen. Ez is fontos. És a unga-bunga. Unga-bunga. És együtt fogunk ungabungázni. Este lesz unga-bunga a szálláson, a unga-bunga. Azt még elfelejtettem mondani, hogy kedves viperatőrünk, Szitás Krisztina alias Kacsa, akinek a keze végtelen módon remeg, miközben a kamerát fogja. Ez reméljük este az unga-bungánál is így lesz. Kap be! Más igazából nem látok semmit. Utak. Úgy is hívhatnánk más néven, hogy Mocskos Denszki Vidám Park. Azt mondja a Darwin, ez a hülye gyerek, aki csinálta ezt az elméletét, hogy az ember a majomból alakult ki. Ezt szoktam mondani apám, hogy ha egyáltalán az ember a majomból van, és a néger is a majomból van, akkor ő egy másikból van. Köszönjük szépen, hogy abból a majomból nem lehet, mint a néger. Be nem jelentett tüntetést. Hello! Bazdmeg, azért vagyunk Mazda, mert lemerült a szőnyegem reggelben. Ott poroltam, bazdmeg, nem indult a kurva. Nem volt. Erre mondta idegindító. De hamis vagy, bazd meg. Reneszánszban nagyon sok minden szerepet kapott. Yeah! Basz meg! Benne van még? Még én is belemegyek. Akkor te is! És akkor a fürdőruhás bemutatom. Iszlető szálkásság. A testépítő férfiak arányosan pózolnak, fontosnak tartják a vékony bokát, és vékony csuklót, és vékony csiklót. Köszönjük, kérem, búcsúzzanak el tőlünk. Főleg hideg van, bazd.